storms I can't navigate. I'm drowning somewhere. Részlet I Am Soyuz klipjéből. Az előadó Bozoki Felicia Lili beutazta a világot egy szál ukulelével, énekes, dalszerző, hobbifotós és emellett gyermeksebészként dolgozik Stockholmban. Őt is láthatják Pécsen a Múzeum utca Plusz fesztiválon az érdeklődők, de más előadók is szerepelnek majd a rendezvényen. Olyan népszerű belépődíjas programok, mint mondjuk a legnépszerűbb rapperek közé tartozó Betonhofi koncertje, ahol Lil Frak lesz majd a vendég, de itt lesz például az Ivan and the Parazol, a Blaha Louisiana, tehát rengeteg olyan könnyűzenei fellépő, aki azt hiszem, hogy a fiatalok kedvencei közé tartozik. Lesznek ingyenes programok is, itt lesz például az I Am Soyuz, aki hát egy nagyon bensőséges hangulatú koncerteket szokott adni, például banjo-val és ilyen különböző érdekes hangszerekkel, aztán a Magyar Underground népszerű együttese, az Operencia, de itt lesz például az Onodi és a Cuba Libre is. A zenei programok mellett nagyon sok irodalmi programmal is készülünk. Lesz például egy Karinti és barátairól szóló kabaré, ahol olyan sztárfellépők érkeznek, mint Csákányi Eszter, Elek Ferenc, Hajdú Steve, de lesz Szójáték címmel egy irodalmi program is, ahol többek között Wunderlich Józseffel is találkozhatunk. Valamint a zárónapon Fűr Anikó és Rutka Róbert tart közös irodalmi zenés estet. A gyerekekről sem feledkeztünk meg, rengeteg gyerekprogram lesz, például felé Bogárdi Alíz, de lesz Kaláka koncert is, játszóházak, készíthetünk római kori ékszereket, kóstolhatunk római kori ételeket, úgyhogy minden, ami a római korhoz kapcsolódik, az porondon lesz. Lesz Designliget, kreatív alkotópiac, és idén is a finomságokról a pécsi szelet baranyai gasztró piknik fog majd gondoskodni, úgyhogy itt incsiklandó finomságokról kóstolhatunk meg. Újra megtelik a Káptalan utca augusztus 18-ától. A programok, események 4 napon át várják a látogatókat.